A fasz a szél, szóljunk a Krisztiánnak? Hát szerintem ez ennél jobb már nem lesz. 1 óra van. Na szóljunk neki, vagy mi élvezkedünk itt egyedül? Ne foglalja itt a helyet, mi? Na, nézzük a eszkimókat. Jöjjél szépen, gyere gyorsan, nagyon jó az idő, Atika hiába próbál meg lebeszélni róla, gyere szépen repülni. Látod, aki Afrikában nevelkedett, az így néz ki a 40 fokban. Szabályosan, érted? Na mosolyog, így, úgy. Távrepülés előtt, még a sörivás előtt. Atika, hadd nézzem, mozognak ki a fák ott lent. Felveszem a prédiáns tartodat majd, jó? Látod, állnak ott lent, igaz? Kis domban. Nem tudom mikor. 1 óra van. Most legalább pisilni nem kell leszállni, mert kiizzadjátok odafent. Zoli, mikor jön egy ilyen ordas, tehát mikor tekeri a fák tetejét. Tehát az mikor lent mozog, akkor érdemes, mert nem biztos, hogy még egy... Nem biztos, hogy gyönyörű, daliás, vonzó, karcsú derekammal még egy mászást érzek magamban ezen a mai nap, ez nem biztos. Lehet, hogy inkább meg kéne várni, míg leszopodsz, felmászol, és akkor kéne nekünk startolni ezt, igaz? Ő a barátom. Ugye? Ezt bele kell tenni, igaz, a pakliba. Hát csókára most nem másztam volna fel azért ma. Mi van, Tomika? Kikapcsolom meg, majd szólj, ha akarsz indulni.